2025. január 1-e van. Dél körül pont azt tervezgettük, hogy bemegyünk a vízre, és megnézzük, hogy a halak merre járhatnak, mert már nekem 2 napja, Marcinak azt hiszem 1 napja nem volt már kapása. Aztán egyszer csippant a jelzőm. Egymásra nézünk. Ne, csippant még egyet. A nappalok rövidek, az éjszakák borzasztóan hosszúak, a jéghideg víz és a kellemetlenül hideg szél pedig próbára teszi a legfelkészültebb horgászokat is. Hogy mivel lehet ezt még extrémebbé tenni? Az év leghidegebb időszakában Gyékényesre érkeztünk, hogy ismét lakóhajóból horgásszunk. Már jóval Csabi érkezése előtt sikeresen megtaláltam a halakat. Hatalmas területen, óriási csapatokban tartózkodtak előttünk. Sokan azt gondolják, hogy a tó legmélyebb részén, a mederfenék közelében gyűlik össze ez a rengeteg hal, de ennek mi épp az ellenkezőjét tapasztaltuk. A Kotró egyik központi területén, egy nagy, nyitott részen, a magas púpok környékén voltak összeállva a pontyok, több nagy csapatban. Szerettünk volna mindketten attraktívan horgászni és minél több halat megfogni. Először egy kicsit furcsa érzés volt, hiszen egész évben szelektív taktikát alkalmazunk kevés kapással. De gondoltuk, télen sem lesz az a hatalmas rohanás, hiszen a vízhőfok alig több mint 6 fok volt. Nagyot tévedtünk. Már az első horgászattal töltött 24 órában 4 halat sikerült megfognom. A kapások csak jöttek és jöttek, főként az éjszakai órákban, de olykor nappal is tudtunk pontyot meríteni. Az attraktív csalis horgászatnál bevállaltuk azt, hogy kisebb pontyok is érkeznek, de javarészt 10-13 kg közötti halat vették fel a horogcsaliainkat. Természetesen voltak helyek, amik egy idő után kevesebb kapást eredményeztek. Viszont továbbra is 2 dolog jellemezte horgászatunkat. Hatalmas szél és sok kapás.
Úgy éreztem, valamit változtatnom kell. Egy csettintésre elhallgattak a kapásjelzőim, és eltelt az első éjszaka hal nélkül. Mindeközben a pontyok végig ott tartózkodtak az etetésem körül. Láttam köztük nagyokat is. Nekiálltam már egy kicsit korábban szelektívebb csalikkal is etetni. Az elmúlt 30 óra kapástalansággal telt, miközben Csabinak azért sikerült egy pár halat fognia, ezért úgy döntöttem, hogy én is apró változtatásokat fogok eszközölni. Egy 15-20 méterrel arrébb helyeztem el a végszerelékeimet, miközben még a csalimon nem változtattam, de egy jó ideje már szelektívebb csalikkal etetek, és attraktív halokcsalikkal horgászom rá. Most, hogy mély vízbe iszappal és ugyanezt a taktikát alkalmaztam, így sikerült a reggel folyamán 3 darab kapásig is eljutnom. Közülük pedig az egyik ez a 17 kg feletti lenyűgöző tükrös. Egy igazán szívet melengető ajándék így december utolsó napjaira. Azt hiszem, hogy ezekért a lenyűgöző halakért járunk horgászni. Sosem tudhatod, mi akad a horgodra. December 30-a van, és talán az egyik legjobb dolog a gyékényesi horgászatban az, hogy még ilyenkor is tudunk horgászni. Bár roppant mód hideg a víz, de ilyen gyönyörű halakat sikerül fognunk. Ez is egy majd 16 kilós itt a kezemben. És hát egy nagyon-nagyon jó horgászatban van részünk, nagyon sok halat fogunk. Jól is esik így az év végére picit, hiszen nagyon-nagyon sokat horgáztam idén szelektíven, és így sikerült túljárnom ennek a gyönyörű halnak az eszén. Engedjük is vissza. Az égbolt kitisztult, a szél lecsillapodott. Ez télen csak egy dolgot jelenthet. Az éjjel pokolian hideg lesz. Nappali kopás! Nappali kopás! A hideg víz ellenére élvezetes fárasztásokban volt részem. Több alkalommal is jóval nagyobb halat sejtettem a zsinór másik végén, mint amivel küzdöttem.
szél ismét feltámadt, és több napkapástalanság után újabb halakat sikerült fognunk, amik közt akadt 15 kg körüli és feletti példány is. A legmeglepőbb dolog az egészben az volt, hogy ezek többnyire hímivarú halak voltak. Hogy ezt honnan tudjuk biztosan? Folyt belőlük a tej. Következtetni egyelőre csak egy dologra tudunk, a pontyok nem olvassák a szakirodalmat. A téli hajós horgászatunkat közel 400 kg-os összfogással zártuk. Az attraktív csalikból a Hot Fish River és a Bird Food Plus remekül működtek. Azt tették, ami a dolguk, futószalagon szállították nekünk a kapásokat. Amikor pedig vegyesen etettünk mellé az 50-50 mixből készült csalikat, vagy akár teljes egészében csak azzal etettünk és csaliztunk, akkor kevesebb, de nagyobb testű halakat fogtunk. Az igazán nagy téli pontyunkat most nem sikerült megfogni, de egy dolog biztos, rengeteget tanultunk ebből a horgászatból is. A hajó most egy kis javításra szorul, hogy aztán tovább tudjuk folytatni. Vízszínben.